Egy állás elvesztése hatalmas nyomást és stresszt hordoz magában. A mindennapok kilátástalanná válnak, felveti fejét a magatehetetlenség és az elkeseredettség. Azonban ebből a felemésztő állapotból is van kiút. Kisfilmünkben utat kívánunk mutatni azoknak, akik munkájuk elvesztése után úgy érzik, nincs remény. Az állás elvesztésének megélése személyiség és helyzet függő. Másképpen reagálunk egy biztosnak tűnő jó munkahely elvesztésekor, mint egy stresszes, feszült légkör elhagyása esetén, de akár az életkorunk is fontos szerepet játszhat a helyzet feldolgozásában. Valószínű, hogy fiatal munkaerőként bizakodóbbak vagyunk, mintha középkorúként válunk munkanélkülivé. Azt szoktuk mondani, hogy egy kicsit így a gyász folyamathoz hasonló az állásnak az elvesztése. Nem teljesen ugyanaz, tehát egy picit inkább ilyen hullámvasútszerű, de az első érzelmi stádium az egy ilyen gyászfeldolgozáshoz hasonló érzelmeket élnek meg az emberek, vagyis először jellemző az, hogy tagadjuk ezt a helyzetet, tehát amikor most arról beszélünk, amikor mondjuk elbocsájtottak minket a munkakörünkből, először egy ilyen tagadás jellemző, lehet, hogy ez nem is igaz, nem is velem történik, még esetleg változtathatok ezen, utána jön egy düh, nyilván korábbi akár munkáltatóval szemben is, utána egy alkudozási fázis, hogy hát ha esetleg mégis vissza tudok menni oda, vagy más munkakörben tudnak alkalmazni engem. És amikor már rájövünk, hogy ez nem fog menni, akkor következik egy ilyen lehangolt, kicsit depresszív állapot, majd pedig jó esetben, ha ezen fölülkerekedtünk, akkor jön egy elfogadása ennek a helyzetnek, hogy tényleg ez történt, tényleg elvesztettem a munkámat, és már ezt nem tudom visszafordítani. És ugye már ez is elég sok érzelmi állapot megélését jelenti, és ekkor még csak ott tartunk, hogy elvesztettük az állásunkat, és ezt elfogadtuk. Érthető a szomorúság, lehangoltság, azonban javasolt minél hamarabb az álláskeresésre fókuszálni, önéletrajzot írni, pályázatokat beadni, ismerősöktől esetleg segítséget kérni. A gyors cselekvés azért is fontos, mert már fél év munkanélküliség is apátiához, levertséghez vezethet, és ez a lehangolt állapot csak nehezíteni fogja a kínálkozó lehetőségek észrevételét. És ezután következik az, amikor elkezdünk munkát keresni, és az is egy kicsit ilyen hullámvasútszerű érzelmi állapot, ugyanis itt már nincs kontrollunk, nem tudjuk befolyásolni, hogy mi fog velünk történni, hogy visszautasítanak-e, vagy gyorsan találok állást, és egy picit ez az állapot, ez kellemetlen az elején, amikor rájövök, hogy nem a kezemben van feltétlenül az irányítás, és itt is megél az ember az elején egy lelkesedést, hogy majd beadom az önéletrajzomat, ismerek valakit, ott úgy hallottam, hogy van üresedés, és lelkesen nekiindulnak az emberek, majd pedig az elutasítások hatására jön egy ilyen stagnáló érzelmi állapot, majd egy ilyen frusztráltság, amikor rájönnek, hogy nem sikerül, elutasítottak, nem tudom miért, ez már mondjuk a sokadik jelentkezésem, és akkor utána megint egy ilyen lehangoltság következik, és ezek ismétlődnek annak függvényében, hogy hány helyről kapunk és milyen elutasításokat, vagy pozitív visszajelzéseket, és ezeken mennek végig az álláskeresők. Gondoljunk úgy az álláskeresésre, mint egy munkára. Tervezzük meg, mit fogunk tenni, majd hajtsuk is végre a teendőket. Célszerű már az álláskeresés kezdetekor segítséget kérni a családunktól, barátainktól, szükség esetén szakemberektől. Fontos, hogy ne a szégyen vagy a büszkeség elvesztésétől való félelem vezéreljen minket, és emiatt esetleg ne is kérjünk segítséget. Kerekedjünk felül ezen az érzésen, akkor tudnak csak mások is segíteni nekünk. Írjunk listát azokról, akik állásügyben segíthetnek nekünk, majd keressük fel őket. Ezek a kapcsolatfelvételek segíthetnek abban is, hogy erősítsük a kapcsolati hálónkat, és eközben az életterünk sem szűkül be, korlátozódik csak az otthoni környezetünkre, ami segíthet megelőzni a lehangolt lelkiállapotot is. Keressük fel az illetékes járási hivatal májgis munkaügyi központként emlegetett foglalkoztatási osztályát, szükség esetén a családsegítő szolgálatot, ahol akár ingyenes pszichológiai ellátáshoz is juthatunk. Első körben érdemes a foglalkoztatási osztály ajtaján kopogtatni, hiszen mindennapos együttműködésben állnak a térség munkáltatóival. Délbékésben adottak a lehetőségek, mivel Orosháza a Békés megye legiparosodottabb települése. Délbékés területéhez 2 járás tartozik, az Orosházi és a Mezőkovácsházi járás. Orosháza a megye legiparosodottabb területe, a megye legnagyobb munkáltatója is városunkba található.
Nálunk legmeghatározóbb a feldolgozóipar, ezen belül is a gépgyártás, az üvegipar, az élelmiszeripar. De munkáltatóink között megtalálhatók a mezőgazdasággal, műanyagfeldolgozással, kereskedelemmel foglalkozó vállalkozások széles köre is. A mezőkovácsházi járásra a mezőgazdaság és az arra épülő feldolgozóipar a meghatározó. A megye ezen részén is megfigyelhető a munkanélküliség csökkenése az elmúlt évekhez képest. A 2018. szeptember havi adatok alapján elmondható, hogy Délbékésben az álláskeresők, megyei álláskeresők létszámának 1/4 regisztrált, Délbékéshez tartozó 26 település valamelyikén él. A két járás munkaerőpiaca azért eltérő. A két járásban mindösszesen 2018. szeptemberben 2979 álláskeresőt tartottunk nyilván, ez 46 fővel alacsonyabb érték, mint a megelőző év azonos időszakában. De még a mezőkovácsházi járásban 11,5%-os az álláskeresők aránya, addig az orosházi járásban ennél lényegesen kedvezőbb 5%-os értéket mutatott az év szeptemberében. A megyei átlag pedig 7,3% volt. Ha az álláskeresők összetételét vizsgáljuk, akkor is eltérést tapasztalhatunk a két járásban. Például az iskolai végzettség szerinti összetételben, míg a mezőkovácsházi járásban az alacsony iskolázottságúak összetétele az 50%-át teszi ki az összálláskeresőknek, addig az orosházi járásban ez az érték 30% körül mozog. Az elmúlt időszakban több alkalommal is lehetősége volt munkáltatóinknak pályázatot benyújtani, munkahelyteremtő pályázatok benyújtására nyílt lehetőség. Több nyertes pályázatunk is született már, illetve még a legutóbbi elbírálás alatt áll. Elmondható, hogy fellendült a munkáltatóink beruházási kedve, több új munkahely jön létre térségünkbe. Az állásaink összetételében is változást tapasztalhatunk, megnőtt a szakképesítést igénylő munkakörök aránya. Erre fel is szoktuk hívni pályaválasztási napon, pályaorientációs napon az iskolai választás előtt álló fiatalok figyelmét, illetve álláskeresőink figyelmébe is ajánljuk szakmai képzéseinket, hogy szakképesítéssel, szakmával nagyobb eséllyel fognak munkalehetőséget találni az elsődleges munkaerőpiacon. A pályakezdőket leginkább a munkaszerzés miatti stressz nyomasztja, azonban a fiatal korosztály másképp éli meg ennek hatásait. Ebben a korban még jelen van a pozitív életszemlélet. Pályakezdőként úgy gondolom, hogy ott abszolút jellemző ez a lelkes hozzáállás. Ugye nincsen munkaerőpiaci tapasztalat, kikerül az iskolából, vannak papírjai, de nincsen munkatapasztalat, és ugye a legtöbb helyen munkatapasztalat az, amit elvárnak. Azt gondolom, hogy itt is már lehet, hogy talán az iskola elvégzése, tehát már azon a környéken kell keresni akár gyakorlati helyeket is. Tudom, hogy nem biztos, hogy jól fizetnek, lehet, hogy nem fizetnek egyáltalán, de nem szabad évekig mondjuk arra várni, hogy majd az álommunkahelyemre fogok bejutni pályakezdőként, mert én tanultam ezért nem tudom hány évet, és itt a papírom és akár nyelvvizsgám, hanem bizony egy picit meg kell alkudni, és itt pályakezdőként el kell vállalni olyasmit is, amit esetleg nem gondoltam, hogy ez lesz a munkám, vagy nem ez az álommunkám. Itt sokat számít az, hogy valahogyan kerüljünk be a munkaerőpiacra, tehát el kell vállalni olyasmit is, amit egyébként nem ezt gondoltam, hogy nem ezt kellene csinálni. Nézzünk utána, hol vannak a közelünkben elérhető álláskeresési klubok, tréningek, ahol megismerhetjük mások álláskeresési tapasztalatait, és akár hasznos tanácsokat, ötleteket kaphatunk. Beszélgessünk ismerősökkel az élethelyzetünkről. Meg fogunk lepődni, mennyien jártak már hasonló cipőben, és sikerült kijutniuk a hullámvölgyből. Próbáljuk meg a pozitív gondolkodású emberek társaságát keresni. Ez hatalmas segítséget jelent az előrelépésben. Legyünk nyitottak, és próbáljunk pozitívak maradni. Mindenképpen munkaügyi központot érdemes fölkeresni elsőként, illetve családsegítő szolgálatok azok elérhetőek minden településen, tehát kis településeken is, városokban is, és a családsegítők fognak segíteni annak, aki éppen állást keres, és akár pszichológiai ellátáshoz is juthatunk. Itt például Békés megyében
tehát nem csak Békés megyében, de Békés megyében például van olyan tanácsadó, pszichológiai tanácsadó, ami ingyenesen elérhető a megyében lakóknak, ez a családsegítéstől független, de a családsegítő szolgálatnál is van pszichológiai tanácsadás. Ezt azért is javasolnám, tudom, hogy kicsit kellemetlenül érzik magukat az emberek, amikor pszichológushoz kell fordulni, nem szokták elmondani általában az ismerősöknek sem, de nem kell félni, tehát semmi olyasmi nem történik, semmi olyasmit nem kell mondani, amit nem szeretnék, és olyan gyakorisággal járok, ahogyan nekem az jól esik, tehát hogy ez egy kicsit azért kötetlenebb dolog, mint hogyha orvoshoz kellene járnom, és akár az önbizalomépítésemben segíthet, de lehet, hogy egy önéletrajz elkészítésében, vagy az állásinterjúra való felkészülésben is tud segíteni, hogyha ezzel foglalkozó pszichológushoz kerülünk. A foglalkoztatási osztály küszöbét átlépve biztosak lehetünk abban, hogy jó kezekben vagyunk. Az ott dolgozók kiemelt feladata, hogy munkához juttassa a betérő munkanélkülieket. Foglalkoztatási osztályunk kiemelt célja, hogy hozzájáruljon a térség foglalkoztatási szintjének megtartásához, lehetőség szerinti javításához. Feladatunk, hogy feltárjuk az ügyes álláshelyeket, mindennapos kapcsolatban legyünk munkáltatóinkkal, támogassuk az újonnan létrejövő munkalehetőségeket, illetve a meglévő munkahelyek megtartásához nyújtsunk segítséget. Alapfeladataink körébe tartozik az álláskeresők nyilvántartásba vétele, álláskeresési ellátások megállapítása, illetve a munkaerő közvetítés. Az utóbbi időben viszont egy kicsit át kell gondolni a feladatokat, és egyre nagyobb szerepet kap a szolgáltatás, a tanácsadási folyamat. Hiszen meg kell ismerni ügyfeleinket ahhoz, hogy számukra is előnyös lehetőségeket tudjunk kínálni, olyanokat, amelyek a lehető legnagyobb mértékben segítik őket az elhelyezkedésben. Ahhoz, hogy ügyfeleinket megismerhessük, erre egy széles és alapos első interjúztatási folyamat során kerül sor, ahol felmérjük a szakmai és személyi kompetenciájukat, megismerjük a képességüket, képzettségüket, illetve az esetleges elhelyezkedésüket gátló tényezőket, családi körülményeiket, esetleg egészségügyi problémáikat. A beszélgetést követően közösen dolgozunk ki egy egyéni cselekvési tervet, ahol felépítjük a közös feladatainkat határidők megjelölésével. Például segítséget tudunk nyújtani szakképesítéssel rendelkező álláskeresőinknek önéletrajzírásban vagy motivációs levél elkészítésében, fel tudjuk készíteni tanácsadói segítséggel az álláskeresőket egy első interjús beszélgetésre, vagy közösen állítjuk össze az ügyfeleinkkel azokat a munkáltatókat, egy munkáltatói listát, ahol az ő képességüknek, képzettségüknek megfelelő munkaerőt szoktak keresni, tehát amelyek felkeresése esetén a lehető legnagyobb eséllyel találhatnak munkát. Az életvezetési nehézségekkel küzdő álláskeresőink pedig pszichológiai tanácsadásra is mehetnek és segítséget kérhetnek elhelyezkedésük érdekében. Mint említettem, a szakképesítés megléte nagyon fontos, ezért a szakképzetlen álláskeresőinket pedig szakképesítést nyújtó tanfolyamainkra szeretjük irányítani. Fontos, hogy találjunk valami elfoglaltságot, amely kicsit elfeledteti velünk a munkakeresés okozta stresszt. A szakember azt javasolja, mellőzzük a folyamatos keresgélést, adjunk teret saját magunknak is. Mindenképpen jó, hogyha nem az egész napunkat töltjük ezzel az álláskereséssel, tehát azért nem szánhatunk rá napi 8 óra hosszát, és ez nem is elvárás, mert nem ettől lesz feltétlenül munkánk. Kellenek ezek a hobbik, szabadidős tevékenységek, akár szoktuk javasolni, hogyha valakinek van ehhez kedve, akkor kezdjen el sportolni, feszültséglevezetésként jó lehet, de hogyha ezt nem szereti, akkor bármilyen hobbi vagy közösség, nyilván nem szenvedélyhez kapcsolódó hobbira gondolok, azok akár kertészkedés lehet, kerékpározik, könyvtárba jár, bármi, ami egy kicsit kikapcsolja ebből a akár negatívabb hangulatból is. Miközben akár lehet, hogy megint csak valamilyen új képességre tesz szert az ember. Tehát, hogy ezek mindenképpen hasznosak, mindenkinek kell egy olyan életterület, ahol kiadhatja magából a feszültséget, kicsit kikapcsolhat, és nem a napi dolgain gondolkozik, hanem egyszerűen csak átéli ezt az élményt. Ez kell annak is, aki munkanélkül, és annak is, aki dolgozik. A foglalkoztatási osztály szükség esetén képzésekkel, tanfolyamokkal segíti az álláskeresőket a munkavilágába való beilleszkedésbe.
célunk, hogy a munkaadói igényeknek megfelelő képességgel, képzettséggel rendelkező munkaerő a megfelelő időben rendelkezésre álljon. Ehhez keresletvezérelt képzési rendszert működtetünk, amely azt jelenti, hogy felmérjük a munkáltatók munkaerőigényét, megismerjük azokat az alapvető kompetenciákat, készségeket, képességeket, amelyel ők munkaerőt keresnek, és kiemelt figyelmet fordítunk a gazdaság által igényelt hiányszakképesítésekre is képzéseink tervezésekor. A foglalkoztatási osztály által támogatott képzések ingyenesek, intenzívek, hétfőtől péntekig mindennaposak, és általában a megyeszékhelyen Békéscsabai helyszínnel valósulnak meg. Viszont az idei évben is több helyi képzést is tudtunk indítani. Azon túl, hogy a képzési költséget megtérítjük ügyfeleinknek, az utazáshoz bérletet tudunk számukra biztosítani, sőt, keresetpótló juttatásban részesülnek a hallgatók a képzés időtartama alatt, melynek összege a közfoglalkoztatási bér 99, illetve 100%-át teszi ki. A képzések jelentős része államilag elismert szakképesítés megszerzésére irányul, de megtalálhatók az ajánlataink között a nyelvi képzések és az informatikai jellegű tanfolyamok is. Lehet, hogy az adott pillanatban kudarcként éljük meg munkahelyünk elvesztését, de próbáljuk meg inkább kihívásként, fejlődési lehetőségként megélni az új helyzetet, ami akár pozitív változást is hozhat az életünkben. Pozitívan nézzünk a jövőbe, és jusson eszünkbe, van, aki segíthet. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.